hogyha ugye te bizonyítottad, hogy nem föltétlenül szükséges egy negatív ahhoz, hogy jó hangulatot csináljon az ember közönség körében. Köszönöm. Elárulnád nekünk, hogy ez saját összeállítás? Hát igen. Vagy egy kicsit másoltunk is innen-onnan? Hogy kell ezt kigyakorolni? Hogy nem képzeled tudom. El, hogyha saját magad állítod össze? Először mi van meg? Egy dal? Hát igen, egy dal, és aztán utána fel kell építeni. És most úgy jött össze, hogy te szeretted volna, vagy nem? Hát, vagy nem jobban? Egészen. Nem egészen. Nem egészen, pedig jó volt. Nekem köszönöm. Tetszett. Köszönöm. Köszönöm. Na te Jocó! Én egy kicsit kiöregettem ebből a műfajból, tehát járatlan vagyok, akár másolhattad volna is tőlem, attól függetlenül tetszett. Hogyha én ilyen tehetséges volnék, mert ezt nagyon sokan csinálják a világon, művelik, te nagyon tudatosul vagy, oda fogsz tartozni. Én úgy érzem, mert azért a fülem meg nem mondja a világ történéseire nyitva áll. Tehát, ha ilyen tehetséges volnék most, mint te, nem aggódnék a jövőnél. Köszönöm. Csináld. Hatalmas tapsot, hölgyek és urak, Beat Jocz! Megint elment a nap, ahogy mindig szokott. Nem túl sok van már, amit még itt hagyott. Ami félig van kész, az ma félig marad. Engedd, hogy a dolgok most nélkülünk változzanak. Felőröbül, fenn a város fölött, távolról néznek, ahogy átöltözött. Indulhatunk, itt már tudjuk milyen, rábízom merre, ne ez a bolygó legyen. Érincs meg még egyszer lassan, úgy alszom el, legyen függöny mögött a világ. Érincs meg még egyszer lassan, érzékenyen, és kíván jó éjszakát.